Szervusztok, mit csináltok? Ezt inkább átadom. Sziasztok! Én vagyok itt Levente, jobban egy új videóval, természetesen a fannak. Látok meg a szikrát. Tehát én lennék itt a Leventem. Mi máskor, tegnap is voltam, hónap nem biztos, hogy lesz videó, de még semmi sem biztos. Ha a tesóm elmegy valahova, akkor lehet lesz. De másképp nem hiszem, hogy le, mert na, tesóm itthon van, akkor na. Másképp, hogy vagytok, mit csináltok? Én teszem ezt utána. Ezt. Hogy vagytok? Mit csináltok? Majd egyik videóban be fogom mutatni a longboardomat, de még nem biztos semmi. Igen, én longboardozok a barátommal ketten. Egyforma longboardunk van. Majdnem minden nap megyünk, de amikor engednek. Ma nem voltam, holnap sem fogok menni, holnap után sem, mert holnap után van úszáson, és holnap jön ma már, és akkor na, tudjátok. Másképp, hogy mind, hogy kölykák. Na jó, de remélem a zene hallatszik, remélem ez nem látszik itten. És azt szeretném dobni. No, minden jó szerintem. Most én tőletek elköszönök. Sziasztok. Jó estét. Hát biztos, amikor feltétlenül, akkor este lesz. Biztosan. Most is este van, látszik itt. És nincs éppen este, most a 7 körül van, azt hiszem. Igen, 7 óra és 13 perc. Na, én szerintem most búcsút vettek, és sziasztok.